Hello, hello. Egy-két gondolatot megosztanék a kutyának a behívásáról, illetve arról, hogy jól le kell foglalnunk a kutyákat, illetve meg kell adnunk neki a jó életminőségéhez azokat a dolgokat, amit alapvetően az ösztönei is elvárnának. Gondolok itt a sok játékra, hosszú, szabadon lévő sétára, ahol nagyon-nagyon sokat tudunk tanulni. Itt előttem az egyéves német juhászom Gino, aki már viszonylag fölvette a jó dolgokat, hiszen az első 6 hónapban a szivacs időszakban sokat dolgoztunk. Alapvetően az lenne a fontos, hogy megértsétek a kutyátokat, hogy miért is csinál, mit miért is csinál. Most ezt, amit csinál az én kutyám, ezt azért csinálja, mert szabadon van, boldog, gyűjti az információkat, szagokat, körbejárja a területet, de egyetlen egy pillanat alatt ki tudom őt zökkenteni abból, hogy így szuszakuljon, és mondom neki, hogy pontosabban nem is mondom neki, mutatok nektek egy dolgot. Én most visszafordulok, nézzétek! Úgy csinálok, mintha futnék az ellenkező irányba. Mit tesz a kutyám egy ilyen nagyon nagy távolságra? Azonnal elkezd felém jönni, pedig semmiféle behívó szót nem adtam neki. Mindezt azért teszi, mert a falkával szeret lenni, különösen a falkavezetővel. És ha visszaér és még kap egy kis dicséretet, egy kis simogatást, ügyes, egy kis jutalomfalatot, akkor kezdődhet újra a séta, és mehetünk tovább egyenesen az úton. Tehát a behívás tanulása az így kezdődik. Most megállok, és várok. Azért várok, mert egy picit elvesztette a figyelmét. Abban a pillanatban, ahogy észreveszi, hogy elvesztette a kontaktot, elindul visszafelé. Ismételten. Ügyes, jól van. Ügyes kutyám. Jól van. Mehetsz. Adsz neki engedélyt, hogy menjen, akkor megy. Ha nem adsz neki engedélyt, akkor nem megy. Eddig még, ha észrevettétek, nem adtam ki egyetlen egy parancsszót sem. Pusztán az ösztöneit használtam ki arra a célra, hogy én hozzám jöjjön. Ilyenkor, mikor megint egy picit elveszti a fonalat, ide! Közökkentjük, elindulunk tőle elfelé, és abban a pillanatban eszeveszett vágtába jön vissza, mert szeretne itt lenni, szeretne a falkával tovább haladni, és ha a falka másfelé megy, akkor ő is másfelé megy. Ügyes voltál, itt marad, itt gyere vele. Ilyen kis lassíts, ilyen kis össögésekkel vissza lehet őt tartani. És ha mondod neki, hogy mehetsz, futás, mehetsz, akkor ő úgy érzi, hogy szabad, és újra tud neki indulni a felfedezésnek, szaglászásnak, rohangászásnak. De bármelyik pillanatban szólok neki, abban a pillanatban visszafordul. Ez lehet egy fütty, egy parancsszó. Nézd, mint eszeveszett. Jön vissza, elfele megegyek a kutyától, nem feléje. Ide ül, és itt mindjárt egy tanítást is belevittünk, hogy átadtuk neki a jutalomfalatot. Ügyes Gino! Mehetsz, futás! És ismét elengedtük. Ha kérdés merül fel, csak szólj. Ciao.